másik gumit venni, nem? Na, de hogy veszünk erre másik gumit? Most ezt lesokkolom. Így megyek én is? Ja. Komoly! Nem rakom a sebességbe, hogy megnyomtam a keverékkel. Na, szomszédok! Hogy küzdel a keverékkel? Kulcsot kivenni! Nem megyünk sehova, Tom, csak nyomtunk egy kis freestyle-t. Lehetett rendesen látni, hogy csúsztatom? Ja. Hát jó, mert ez sok neki. Nem? Nem ilyen. 1,50-es. Az pedig jónak kell, hogy legyen. Látszott, hogy csúsztatom? Ja. Itt lehetett látni. Csak szar, mert itt a domb, és nem tudtam főváltani. Nóri, velem jössz egy kört? Mennyi, Tom? Vezessé! Ne legyél. Én régen vezettem ilyet, még körülbelül 14 éves koromban. Ki fogja letakarítani ezt Mert olyan öreg vagy, Hát hogy te! ez rég volt. Úristen, ez ott lehet, nem adod, most én vezetek. Mi van? Mind a gyerekek olyanok vagyunk. Ja. Tomi, Zsigulival mit lehetne művelni? Bazd meg, azt a kurva, hogy nyomnánk. vegyünk egy olyat is. Na most Mi 20 15 000 000 forint, vagy 10 000 lehet kapni, vagy 15 000 Zsigulit. Csúszkálnám a hátulja, így mennék. Komolyan így mentem én is? Nem. Ja. Melyiken? Így. Csúsztatásokat azt lehetnek látni? Ja. Következően én ezt a falam. Hagyja, Tomi. Hagyj menjen a Nóra, úgyse ment még ilyennel. Azt mondta. Nagyon régen. Ott ment! Úgy vett a kanyart, láttad? Ja. Na, Janó, jó, hogy van egy Trabantom. Travigo. Holnap fölrakunk egy nagy hangfalat a fejére, vagy a tetejére. Úgy fogjuk megcsinálni. Miért? Fogadjunk, hogy nem fogok. Miért? Azt fogod mondani, hogy jó, hogy ne zavarjuk a többieket. Mikét? Holnap még csak szombat. Szombaton meg lehet. Hogy vette a kanyart a Nóra, láttad? De ez jó ki van császtázva, nem? Milyen terepjáró már? Adjuk meg. Hagyjam meg. Telefonon nálad? Ú, egyszer kimentünk az a zsanai földgáz kitöréshez adna. Akkor fújta a gáz? Ja. Ez nekem már Mitsubishi-n volt, akkor azt elakadtunk a fenébe. Ilyen Trabant meg úgy elment mellettünk, beterített, hallod? Láttad? Az a Nóra jobban nyomja, mint mi. Ja. Egy 8 évestől több. Mit csinál? Kafét a benzin? Nem, mert még jár a motor. Majd mindjárt. Úristen, Benni, bazd meg. Fú, de részeg. Benni él. Úristen, ez megengedi vezetni. Nehogy. Saját területünkön azt sem, amit akar. De az én dudom. Ne legyél már ilyen. De az enyém. Na jó.
Kérek tőle 2 liter benzin. Gyere, lép. Na jó. Vigyázzott. Benny Hill nyomja. Benny Hill Show. Vegyél magának egy Trabantot. Abban jöhet. Gyere onnan, Tomi. Gyere elé. Ez fölmegy a YouTube-ra? Gyere elé. Ne. Na jó, ez az embertnél soha többet nem. Most megy el 3 liter benzinnek. Nyomjál majd izőt. Hogy kapaszkodik. Lassítsál már! Menj meg! Ez egy állat! Ide akar. Annyit tessék! Tök jó voltam most! Jó volt? Ugye, Hogy mentem? Jó, nagyon Jó, faszán. tök jó. A Nóra kamaszkodott. Hát hülye vagy! Fék? Csak így a... Nem tudom, pedig csak lazán vezettem egy kört. Ja. Tomi, kézifék! Kezdjük, öcsi! Elindítom! Ez a legjobb rész, amit így csodortatott ki. Jaj. Lehet is kifele. Ja, dobja. De Zsigulival mit lehetne itt csinálni? bazd. Fölforna a víz. Dehogy nem fordul. Beállna a motor. Az, dehogy. Láttad? Most már ő így csapja a farát. Rájössz, hogyha itt nagy gázt ad, akkor kicsapja a parát. De hogy szedte már kormányt ide-oda? Gyere. Melegen van. Na még el nem fogy a benzin, addig Trabigo állj. Nagyon állat! Itt nyomtál egy jó farot! Állj be vele a helyére! Nagyon jó, nyomjad, tesó! Gépészkedik. Tettünk neki. Nagyon. Nem gondoltam volna, hogy így tud majd vele menni. Azt hittem, hogy le kell hozni a másikat, de ezért. Mert azt is Bazd meg, de lehozni. hogy meg mi? Nagyon. Ez 2 autóval lehetne nyomni. Hú. Beáll a helyére.
Garázsba. Ó, és hogy megállt? Ja. A motor.